Mint nézőink is láthatják, járva a várost, folyamatosan zajlik az új kerékpárút hálózat kivitelezése. A részletekről városunk polgármesterét, Szepesi Tibort kérdezzük. Hol tart most a kerékpárút kivitelezése, mely munkafolyamatoknál járnak? Ütemesen és az előzetesen eltervezett határidőknek megfelelően zajlik a kerékpárút építése, illetve azoknak a szakaszoknak a felújítása, amely felújításra fog kerülni. Folyamatos egyeztetések zajlanak a kivitelező, a műszaki ellenőr, illetve az érintett szakemberek között. Van olyan rész, amely már teljes egészében elkészült. Itt tervezzük azt, és abban maradtunk a szakemberekkel, hogy azok a részek, amelyek elejétől a végéig bonthatóan elkészültek, már arra gondolok bonthatóan, hogy részekre bonthatóan elkészültek, azt minél hamarabb megpróbáljuk majd a forgalom részére átadni. Természetesen azért ennek vannak megfelelő folyamatai, engedélyeket meg kell kérni, a használatba vételi engedélyt meg kell nézni, azokat a szakhatósági engedélyeket, amelyek ehhez kellenek. De gondolok itt elsősorban a Vasút utca és a posta közötti részre, amely már nagyrészt elkészült, utána a posta és a piac közötti részre. Tehát terveink szerint nem várnánk meg azt, hogy az egész kerékpárút elkészüljön, hanem ilyen szakaszos használatba vételi engedélyt kérnénk, hogy lehessen használni azokat a szakaszokat, és biztonságosan lehessen kerékpározni azokon a szakaszokon, amelyek elkészültek. Nyilván ezzel együtt a közúti forgalom is javul, hiszen ha a kerékpárosok a kerékpárutat használják, akkor az autósok is egy picit szabadabban tudnak majd közlekedni. Vannak olyan részek, amelyek ebben az időszakban tudom, hogy egy picit akadályozzák a forgalmat, azért türelmet kérünk mindenkitől, hiszen itt a Táncsics körúton is, ahol nem kerékpárút épül, hanem szélesítve lesz a meglévő útszakasz, és két oldalt lesz majd fölfestve kerékpárosok részére kerékpársáv. Itt egy picit azok a munkálatok, amik zajlanak, ugye itt a szegélykő lehelyezés, áthelyezés, bővítés, majd az aszfaltozás, egy picit akadályozzák a munkát, de azt gondolom, hogy ezt érdemes kivárni, és egy picit türelmesnek lenni, hiszen az elkészült út valóban sokkal biztonságosabb lesz, mint ahogy eddig lehetett. Gépkocsival és kerékpárral egyszerre használni ezt az utat. Következik majd a madarasi kerékpárútnak a felújítása, illetve a beregfürdői kerékpárútnak egy része, ahol a szakemberekkel egy olyan technológiát próbálunk kidolgozni, hogy hosszú távon meg legyen oldva az a probléma, ami jelenleg jelentkezik, tehát ez a hosszanti repedés, ez lehetőleg végérvényesen eltűnjön ebből a kerékpárútból. Ez egy pici statikai megerősítést is jelent, ennek keresik a pontos módját, de azt gondolom, hogy ismerve a kivitelezőt és a mögötte lévő szakembergárdát, biztonságosan meg fogjuk tudni ezt is oldani. Úgyhogy egy pici türelmet kérek, és nem sokára el fog készülni a kerékpárút.